Üdvözlök mindenkit a mai videóban, amiben arról szeretnék beszélni, hogy nálunk itt a Human Medicalnál hogyan is működik a 0%-os THM-es részletfizetési struktúra. Szerencsére nem egy hüde, bonyolult dologról beszélünk, 2 dolog fog hozzá kelleni, egy telefon, illetve internetes banki hozzáférés, semmi más. Alapvetően ezt a webáruházunkon keresztül fogják tudni csinálni, mert ezt egy külső szolgáltató, az Instacash csinálja nekünk. De akkor vágjunk is bele. Szerencsére nem egy ilyen hüde, nagyon sokáig tartó dologról beszélünk, nagyjából egy ilyen 7-10 perc alatt végigvihető ez a folyamat. Kezdésként rakjunk be egy terméket a kosárba, jelen esetben legyen mondjuk ez a Metatron mobil. Itt ugye lejjebb görgetek kosárba, és akkor itt jobb felül van ez a kis kosár jelecske, itt látható, hogy mi van a kosárban. Pénztár. Jó, és hogy mindent bemutassak így az elejétől kezdve, így regisztráció nélkül fogok én is vásárolni, úgyhogy meg is adok pár adatot. Akkor e-mail cím. Igen. Magánszemélyre kérem, akkor megadom a szállítási adatokat is. Budapest, Népszínház utca 22. Jó. Akkor tovább. Na és akkor itt lesz a egyik lényegünk, hogy milyen fizetési módot fogunk választani. Hát itt kell alapból a szállítási módot, meg a fizetési módot kiválasztani. Szállítási módként ugye, ahogy szeretnénk átvenni a terméket, nálunk is át lehet venni ugye itt a Népszínház utca 22-ben, de természetesen házhoz is szállítjuk, hogyha azt szeretnék. Fizetési módnak viszont mindenképpen, hogyha ugyebár a részletfizetést szeretnénk, hogy ezt a legalsó Human Medical részletfizetés 0%-os THM-melt, ezt pipáljuk be, és akkor mehetünk tovább. Oké, itt mindenféle ellenőrző adatot elénk dob, ugye amiket megadtunk. Rendben van, és akkor itt még elfogadom itt az ASF-et, és akkor megrendelem. Most pedig az fog történni, hogy mindjárt továbbítódunk az Instacash-nek a részletfizetős oldalára. Jó. És akkor itt van előttünk az első oldal, itt igazából leírja, hogy hogyan is fog kinézni, gyors az igénylés, stb. Jelen esetben meg, hogy hogyan fog kinézni a részletfizetési struktúránk. Ugye ebben az esetben most 50% az önerő, tehát hogy a 479 000 forintnak a felét kifizetjük, és akkor a maradék felét, azt pedig 6 hónapon keresztül fogja automatikusan levonogatni, igazából úgy, mint egy Netflixes előfizetést. Itt a telefonszámot ellenőrizzük, hogy rendben megadtuk-e. Oké, tovább. Most pedig fog jönni egy SMS, meg is jött. Megnézem. Hát lényegében a telefonszámunkat ellenőrzi, hogy jól adtuk-e meg. Akkor az SMS-ben található kódot most másoljuk ide be. 60 85 40, ez mindenkinek más lesz, nekem ez jött most az SMS-ben, ugye? Jó. Itt van még egy ilyen összesítő, ugyanazt elmondja, mint amit az előbb mondtam. Tovább. És akkor itt most így külön az Instacash-nek is ezeket a személyes adatokat meg kell adni, úgyhogy most adjuk meg. Jó. Igen. Budapest. Jó. Igen, és akkor azt mondjuk 1081. Budapest, Népszínház utca 22. Jó. Ha szeretnénk, akkor itt elolvashatjuk az adatkezelési szabályzatot. Én most csak bepipálom, és akkor mehetünk tovább. Itt ugye, ami e-mail címet megadtunk a regisztrációnál, azt fogja
ide bedobni, ellenőrizzük, hogy jó-e. Nekem jó, úgyhogy megerősítem. Most pedig fogok kapni majd az e-mail címemre egy megerősítő e-mailt, meg is nézem, igen, meg is jött. Itt ezt a számot kell majd bemásolni. Jó, sikeres megerősítés, tovább. Na, szóval ezen a következő oldalon kell majd megadnunk, hogy milyen bankszámlán szeretnénk ezt a részletfizetési folyamatot csinálni, honnan vonogassa majd le a részleteket igazából a rendszer. Úgyhogy itt most megadok egy új bankszámlaszámot. Itt kiválasztjuk a saját bankunkat, ugye azt a bankot, aminél van a mi bankszámlaszámunk. Én KNH-s vagyok, úgyhogy ezen keresztül fogom most ezt bemutatni példaképpen. Jó. Kiválasztottam, tovább. Na akkor itt beírom a bejelentkezéshez szükséges adataim. Igen. Bankszámlaszámunk. És akkor tovább. Most továbbítódunk a bankunknak a felületére. Jó. Hát a KNH-nak így néz ki ugye az oldala, minden banknak kicsit máshogy fog kinézni, de igazából a lényeg az ugyanaz lesz, tehát hogy bejelentkezünk, adunk lényegében egy engedélyt az Instacash algoritmusának, hogy 3 hónapra visszamenőleg megnézze a pénzmozgásainkat, és ez alapján eldöntse, hogy ezt a kedvezményes 0%-os THM-es dolgot ezt megkaphatjuk. Úgyhogy jelentkezzünk be, hát én most az SMS-es azonosítást fogom választani, de ugye amelyik önöknek kényelmesebb. Jó, SMS kód kérése. Most akkor jönni fog nekem egy SMS kód. Azt mondja, hogy beírom. Jó. Itt vannak ugye a számlaszámaink. Igazából megnézhetjük, hogy akkor melyikhez, vagy itt kiválaszthatjuk, hogy ezen a bankon belül melyik számlához szeretnénk kérni. Nekem csak egyben, úgyhogy eléggé egyszerű. Jó, kapunk még egy SMS kódot, legalábbis. Igen. Jó. Jó, jóváhagyás. Most történik az, amit ugye mondtam, hogy hozzá csatlakozik az Instacash rendszer a bankhoz, és akkor letölti ezeket a dolgokat. Igen, itt ezt szeretném, igen, ezt a számlacsomagomat szeretném, megerősítem. És akkor most történik az automatikus bírálat. Jelen esetben egy kicsit több időre van szükség, mint hogy azonnal bírálásra kerüljön, hát nagyjából egy ilyen 5 perctől 40 percig szokott ez terjedni. Hát ezt nyugodtan vagy be lehet zárni, ugyanis hogyha megtörténik a sikeres bírálat, akkor majd úgy is fogunk kapni egy értesítést e-mailen. Lesz majd egy gomb, arra rá tudunk kattintani, hogy onnan folytathassuk ezt a folyamatot, ahonnan vagy ahol abba hagytuk. Na és akkor egy pár perc múlva, ha megnézzük, meg is jött a e-mail, amiről ugye az előbb beszéltem, és hát itt ugye az van írva, hogy jóváhagyásra került a halasztott fizetési igénylésem, úgyhogy itt ez a gomb, amiről beszéltem, folytassuk tovább akkor ezt az igénylést. Oké. Itt ugye egy ilyen emlékeztető van, ugyanaz, mint ami volt már tovább. Jönni fog megint egy SMS kód, meg is jött ugyebár. Oké. Így akkor innentől folytatjuk a folyamatot. Oké, tovább. Itt van a szerződés magának a halasztott fizetésnek. Ha szeretnénk, akkor itt ugye el tudjuk olvasni. Én már átolvastam, úgyhogy itt csak bepipáltam, és akkor tovább, vagyis szerződés aláírása. Még egy SMS kód. Ugye az előbb csak beléptünk a folyamatba, és most jön a folyamatnak a tényleges megerősítő SMS kódja. Aláírjuk. Oké. Első részlet fizetése, ugye itt a fele, és akkor a
maradék részletek. Jó, fizetés indítása. És akkor itt pedig ugye szerintem már egy jó párunknak ismerős felület, ahol mint minden másik internetes fizetésnél, ugye amikor rendelünk interneten és a bankkártyás fizetést választjuk, akkor egy hasonló oldal fog megjelenni, tehát ez lesz az az oldal, ahol ki kell fizetni az első felét, ugye látjuk is. Itt megadjuk ugye a bankkártyánknak az adatait, ugye, ami kell a fizetéshez, és akkor fizetek. Én most nem fogok, mert ugye ez egy tesztrendelés, de ha már idáig eljutottak, akkor szuper. Ezen az egy oldalon kell már csak túljutni. Szóval ennyi lett volna, hogyha látják ugye a videó időtartamát is, nem egy ilyen hüde, rengeteg időbe kerülő dologról beszélünk. Hogyha bármi kérdése vagy kérése felmerül így a folyamat során, vagy a folyamatról, még mielőtt belekezdene akár, akkor majd itt a videó alján lesz az Instacashnek a telefonszáma. További szép napot mindenkinek!